Belecsörgött. Belecsörgött apa is, készelétbe állt a kamera, igen. Na, az jó lesz akkor az a cumi? Na, az az igazi? Lili, kicsit csáli a cumi a szádban, nem baj? Az jó masszírozza a szád, az ínyedet. De ami nem kell, azt tedd ide bele. Ide tedd bele. Na, mégiscsak az a jó? Hát én nem kérek, köszönöm szépen. Kikopog. Na gyere, Manó, után tétünk, jó?